Az alvás mennyisége, időzítése és folyamatossága alapvető az életünk szempontjából. Az, hogy az alvás mennyire fontos a mi életünkben, azt is mondja, hogy ha nem engedek valakit aludni két hétig, bár ilyen emberi kísérletet nem csináltok, az meghal. Tehát alapvető, mint a víz, vagy mint a levegő. Ezért ebből az is következik, hogy tisztelnünk kell az alvást. Mostanság óriási divat megrövidíteni az alvás mennyiséget. Úgy hívják, hogy alvás depriváció. Mikor Edison feltalálta a villanykörtét, az emberiség másfél órával aludt kevesebbet. Utána jött a televízió, a rádió, jött az internet, jött a komputer, és ma már a gyerekek beviszik a komputert a maga kék fényével a hálószobájukba. Jelentősen lecsökkentik pont az elalvásra szánt legfontosabb időmennyiséget, amitől Amerikai Egyesült Államokban 3 éve bevezették, hogy 8:30-kor kezdődik az iskola, hogy kicsit többet aludjanak. Csak hogy a reggeli alvás 1 órája mondjuk 6-tól 7-ig nem az, mint éjféltől 1-ig, mert az egy mély alvásban gazdagabb, az meg egy REM fázisban vagy felületes alvásban gazdagabb, összehasonlítóan értéktelenebb alvás minőséget kapnak a gyerekek reggel, mint az éjfél körül. Mi is történik velünk éjszaka? Semmiképpen sem egy kikapcsolt állapotban vagyunk, hanem egy másféle működésben rengeteg munkát végzünk el. Vannak olyan hormonok, amelyek alvás fázis jellegűek. Például kiemelten fontos a növekedési hormon, amely a lassú hullámú mély alvásban, az agy, amikor az agyelektromos tevékenységről elvezethető hullámok másodpercenként 1 vagy 2 hullámot öltenek, ezt nevezzük mély alvásnak, ekkor termeljük a növekedési hormont, amely a belső óránk parancsára csak az alvás első harmadában van főleg. Ezért kiemelten fontos, hogy a gyerekeket például éjfél előtt fektessük le, mert a belső óránk utasítására, hogyha 3-ig vagy 2-ig vannak, jóval kevesebb mély alvás van a tartamukban, és jóval kevesebb növekedési hormont termelnek. A lassú hullámú alvás az éppen olyan fundamentális jelentőségű az ember életében és minden élő lény életében, amely a vízzel és a levegővel azonos értékű. Van egy másik szerepe is, amikor a homloklebenyt kell megújítanunk. Az emberi mi voltunk a homloklebenyben rejtőzik. Itt döntünk, itt van a szociális-morális nívunk, itt látjuk át a bonyolult feladatokat, találjuk meg az optimális megoldást. Itt szintetizáljuk, hogy milyen cselekvéseket tegyünk egy megtervezett folyamatra előre. Tehát ez a mindenünk, tulajdonképpen a homloklebenyünk, és ennek a megújítása is az alvás során történik. Ha ezt megvonjuk, akkor lelassul a döntésünk, rossz döntéseket hozunk, és amelyből komoly károsodásunk szenvedhet. De van egy másik alvás szakaszunk, amit álomfázisnak hívunk, mikor a szemünk nagyon gyorsan mozog a lehúnyt szemünk alatt, itt az agy bezárkózik. Ebben a bezárkózott állapotában kezd el a memóriánk konszolidálódni. Óriási energiafelhasználás van, jóval nagyobb mennyiségű cukrot használ fel az agykéreg, mint éber állapotban, és itt történik a memória átrakása a megjegyző memóriába. Ezért fontos például a vizsga előtt aludni legalább egy 1,5 órát. Ahhoz, hogy jól aludjunk, mindenképpen szükségünk van rendszeres mozgásra. Ez ebben a korban, amiben én vagyok, már egy rendszeres érobterhelésként a gyaloglást, az erős gyaloglást jelenti. Futni már nem merek, mert fértem a térdeimet, meg a csípőmet, de a kutyával való rendszeres, erőteljes, tempós mozgás nagyon jól esik, és ezt reggelre futja erre időm, 1 órát együtt sétálunk, ha esik, ha fúj. És ez mind a kettőnknek rendkívül jót tesz, mind a súlyban, mind az erőnlétben. Ez persze a kis egésznapos működésemre is kihat, de mindenképpen szükség van arra, hogy az izmaink fáradtak legyenek, mikor lefekszünk. A felnőtt ember 7 órát alszik átlagban, és ezt jó lenne, ha mindenki biztosítaná magának. Ez gyerekkorban ez az igény jóval nagyobb. Kisiskoláskorban vagy egy óvodáskorban azért egy 10 órát illene aludni, lehetőleg egy húzamban. Fölragasztjuk az elektródákat. Pont ez az alváslabor feladata, hogy egy alváspanasz mögött, egy elalvásképtelenség vagy egy átalvásképtelenség mögött megtaláljuk azokat a bajokat, amelyek mindezt fenntartják és okozzák. Ezek gyakran nem egyedül vannak, tehát gyakran 2-3
betegség együttes jelenléte okozza, hogy valaki nem tud elaludni rendszeresen, vagy felébred rendszeresen, vagy ha felébred, nem tud visszaaludni rendszeresen, vagy ha alszik, és mégis álmos nappal. Tehát ez az alvás folyamat vizsgálata nélkül nem megy. Egy amerikai kutatás alapján, ha valaki keveset alszik, mondjuk 5 órát vagy 4-et, annak a várható élettartama jóval kevesebb, mint akit 7-et. A memóriánk, a hormonális termelésünk és a működésünk szempontjából, a kognitív funkciónk szempontjából elengedhetetlen, hogy jó minőségben, megfelelő mennyiségben és folyamatosan aludjunk.